miatt mennek az emberek, vagy azért, hogy táncoljanak. Én még ilyet az életemben nem láttam, hogy a fél lelátó az teljesen függetlenítve magát attól, hogy te mit énekeltél, elkezdett rock'n'rollozni a székek között. Hát azt talán túlzás, hogy függetlenítették magukat, de az mindesetre jó, hogy emlékszel rá, és ez így volt tavaly is egyébként, amikor nem voltál ott, és idén is így lesz, amikor majd megint eljössz, vagy nem, ez már a te dolgod. Lényeg az, hogy azért a tánc az mindig benne volt a dologban, de hát azt hiszem, hogy ez egyrészt már műfajjal együtt jár, másrészt az én személyemmel együtt jár. Egy idő után, amikor ezek a dalok újra és újra elhangzanak, akkor a közönség egy idő után tényleg nem bír magával, és akkor elkezd táncolni, és hát mondjuk aki akar táncolhat bármikor, én ezt végül is sikernek tekintem, mert úgy érzem, hogy megmozgattam annyira az embereket, a lelküket, hogy azt mondták, hogy na most már aztán elég, most már gyerünk, anyukám elkapta a csajt, aztán gyerünk. Miki, említetted a sztár vendégeket, nekem az mindig jelzésértékű minden évben, hogy kik vannak, ez azt jelenti, hogy éppen kivel vagy jóba. Az, hogy most a Dollyt hívtad, ez azt jelenti, hogy minden rendben. Hát a Hungária koncert óta, ami ugye 95-ben volt, és hát most már azért ennek 4 éve van a Népstadionban, azért az egy emlékezetes nagy felhajtás volt. És hát azóta ugye akkor fennen hirdettük, hogy minden korábbi problémát megoldottunk, túlléptünk mindenen, és most már kéz a kézbe, és hajrá, és előre a rock'n'roll üdvösségért. Hát azóta elmúlt 4 évben is sokszor találkoztunk, természetesen nincs köztünk semmiféle feszültség most már, és akár ővele, vagy bárki mással, akivel korábban volt, hát ma már minden köztudott, hogy szívesen együtt. Úgyhogy ez a kérdés már nem aktuális. Ha minden igaz, akkor lemezre is készülsz? Minden igaz. Onnan tudom, hogy te mondtad. Így van, tehát ha én mondom és igaz, akkor ugye egész biztos. Valóban készülök egy új lemezre, 3 év után most egy új sorlemezre. Sorlemez alatt azt értem, ami kifejezetten Fenyő Miklós lemez, saját névvel, saját szerzeményekkel, egy új lehetőség egy előadónak arra, hogy megmutassa, hogy körülbelül hogy háborog a lelke ez idő szerint. Ugye nem keseríted el a magamfajta öreg embert, hogy csak új nóták lesznek rajta. De elkeserítelek, igen, csak új nóták lesznek, ezúttal csak új nóták. Ilyen egyébként nem is volt, mert a korábbi lemezeimen mindig volt egy régi dal feldolgozása is, a Csavart fel a szőnyeget 94-ben, a Fenyő című lemezemen, aztán nem is tudom, a Made in Hungária a lemezen, ami 96-os, ott mi volt a feldolgozás, vagy azon volt a Csavart fel a szőnyeget a feldolgozás, előtte pedig a Rock'n'Roll Party. Ez most 14 vadonatúj dal lesz. Ennyi kijött belőlem egyszerűen ennyi idő után, és azzal ámítom magam, és azt gondolom, hogy ezt nagyon várják most már tőlem, tehát ideje ősszel ezzel a lemezzel valóban kijönni a piacra. Lévén apa lassan már nem csak magadért vagy felelős, hanem az utánpótlásért is. Fiadnak, Dácinak egyfolytában működő zenekarai vannak, hol nincsenek, de ez így van rendjén. Most éppen hol tart a gyerek? Hát bizonyos konfliktusban van önmagával, ami egyébként ránk fenyőkre jellemző, de ez, hogy is mondjam, előre dobhatja őt a pályáján, hogyha lesz pályája, mert mindig azt mondtam neki, hogy nézd, édes fiam, ezt akarni kell, szeretni, az kevés. Valóban volt korábban egy együttese, annak már 6-7 éve a Park, aztán idén a Parkett, közte volt egy kis kihagyás, és már végül is 2 nagy lemezen túl van. Ez a Parkett, ez az idei, ez azért végül is még aktuális, de már elkészült a saját önálló nagy lemezével, ami tényleg csak saját számai vannak, és csak ő egyedül, és most azt hiszem, hogy erre készül, hogy erre. Na most, ha egyszerre kerülne mondjuk piacra egy idősebb Fenyő, mondjuk így, és egy fiatalabb Fenyő nagy lemez, és ott állnál a pultnál, és látnád, hogy egy vevő ingadozik, hogy melyikre nyúljon rá. Mikor örülné jobban, hogyha a tiédet vinné, vagy ha az övé? Egyértelműen akkor örülnék jobban, ha az övét vinné. Ebbe teljesen biztos voltam. Hölgyeim és uraim, a napsómai vendége Fenyő Miklós volt, aki augusztus 28-án újra fergeteges partit ígér önöknek a Margit-szigeten nyárbúcsúztató gyaránt. Köszönöm, hogy itt voltam. Köszönöm.